A, az arányokban volt vita, hogy mennyire kell mondjuk polgárinak lenni, mennyire kell radikálisnak lenni. Ugye az én elméletem az, hogy irány van jelenleg, vagy három szárnya van jelenleg a Fidesznek, van a polgári szárny, ugye ez Navracsics Tibor Ferenc Orsolya, van a radikálisabb szárny, ide sorolom mondjuk Kövér Lászlót, és van a centrum, a nemzeti szárny, ez pedig maga Orbán Viktor és az ő köré tartozó figurák, és ezt a tömböt, amit Fidesznek nevezünk, ezt csak középről, csak a nemzeti szárnyról lehet irányítani, csak Orbán Viktor képes jelenleg ezt összetartani. De ez inkább azt nem mély képességeinek szól, és nem annak, hogy ő hol áll ebbe a három erőtérbe, nem? Is. Tehát, hogyha túlságosan radikális lenne Orbán Viktor, akkor szerintem nem tudná a polgári részt maga mellett tartani. Tehát akkor Ferenc Orsolyát és Navracsics Tibort nem tudná. Viszont mivel a kettő között áll, tehát Orbán Viktor ott van Kövér László és Ferenc Orsolya között. Talán így lehetne ezt a legjobban megfogalmazni. Emiatt össze tudja tartani egy ilyen integráló ereje a Fidesznek.